Sziasztok! Ez itt egy új rész a Free-ben, egy ilyen puskás, nem tudom milyen játék. Ki kell lőni az ellenséget, és pedig jó lenne, hogyha ők nem lennének ellenségek. Kicsit lehet, hogy bugos. Yeah! Úristen, most mit évő legyek? Ja, egyébként tényleg Betty vagyok, elfelejtettem mondani. Hát, de legalább azt láthatunk. Ez ilyen egyszerű játék. Kár, hogy nem lehet írni, mint a Transformers-ba. Ja, bocs, csak... De mi? Jó. Na, ez... Mit mondod? This. Nem értem. Hogy kell kiejteni, vagy hogy kell leírni? Ezt légy szíves, küldjétek el nekem, hogy egy csinál. Bum! Megtisztalt. Ajjaj, ez már... Bum!